Tomba Nelly vagyok, séf és modell. Így, hogy hazaköltöztünk, a Culinariszba rendszeresen járok, gyakorlatilag hetente vásárolok ott, úgyhogy ismertem a termékeiknek a nagy részét, vagy legalábbis jelentős részét, és amikor jött a felkérés vagy a megkeresés, akkor nem volt kérdés, hogy emiatt, hogy ismerem őket, tudom, hogy mennyire magas minőségű minden egyes termék, ami náluk található, ezért elgondolkodtam ezen, hogy ebből egy nagyon jó dolog születhetne. 6 epizóddal készülünk, ez 6 különböző régiót dolgoz föl, és minden egyes menü 4 elemből áll. Lesz egy közel-keleti, egy távol-keleti, egy olasz, egy fúziós brunch, egy New York-i, és természetesen a Nelly kedvencei, ami meglepő módon az én legfontosabb vagy legszeretettebb receptjeimet fogja tartalmazni. Ezeket a menüket igazából mindenkinek ajánlom, olyannak is, aki akár egyszer-kétszer fordult meg eddig a konyhában. Mindegyik, legalábbis a 90%-uk szerintem olyan, ami nagyon könnyen kivitelezhető, és könnyen elkészíthető, és nagyon rövid idő alatt. És az alapötletem az volt ezekkel a menükkel, hogy egyrészt, ha jön egy telefonhívás az utolsó pillanatban, hogy vendégeket várunk este 8-ra, és másfél óránk van felkészülni, akkor is tudjunk akár egy 3-4 fogásos vacsorát varázsolni az asztalra. És a másik fontos dolog, amit szem előtt tartottam, az volt, hogy a Culinariszban minden egyes alapanyagot be tudjunk szerezni, tehát ne kelljen elmennünk 2-3 különböző üzletbe, hogy ezeket a hozzávalókat megvegyük, és ezért is egy nagyon jó mankó, hogy itt lesz a videó végén majd minden egyes recepthez a teljes hozzávaló lista. A célom a főzéssel az, hogy egy picit közelebb kerüljünk egymáshoz. Én hiszem azt, hogy az asztal körül mindig csodálatos dolgok történnek, és sokkal inkább megnyílnak az emberek, mint egy ilyen nem tudom, üzleti találkozó alkalmával, egy ilyen banketten. És talán ez az együtt töltött minőségi idő, ez az, ami engem nagyon vonz. Az első emlékem, ami a gasztronómiával kapcsolatos, vagy főzéssel kapcsolatos, az a nagymamáktól ered. Minden nyarat náluk töltöttem, és mind a 2 nagymamának megvoltak a specialitásai. És 3-4 évesen már volt kis szettem, saját nyújtófám és nyújtódeszkám, és engedték, hogy kiteljesedjek a konyhában. Az elején szigorúan csak desszerteket készítettem, meg szendvicset, és aztán amikor 13-14 éves lehettem, akkor kezdtem el főzni, és akkor már a sós irányba is nyitottam egy picit. 20 évesen egy reklámcégnél dolgoztam, és ekkor szólított le egy producerlány, hogy szeretne rólam néhány fényképet készíteni, és reklámfilmhez keresett arcokat, és akkor emiatt 20-21 éves koromban elkezdtem modellkedni, és akkor nagyon sokat utaztam, ott tovább folytatódott ez, hogy én nyilván magamra főztem, bárhova utaztam, azon túl, hogy igyekeztem felfedezni a helyi éttermeket, meg a kis kifőzdéket, és Tokióban dolgoztam, amikor az egyik alkalommal találkoztam egy hirdetéssel, a Cordon Bleu-nek a hirdetésével, ami egy menő séfiskola, és akkor gondolkodtam el rajta kicsit komolyabban, hogy ez valami olyan dolog, amit szeretnék csinálni, hogy szeretném egy picit komolyabban venni ezt a tanulást. És azon túl, hogy tisztában voltam vele, hogy a modellkedés az tiszavirág életű, úgyhogy nagyon rövid időt tölthetek még el ebben a szakmában, és akkor elkezdett ez komolyabban érdekelni. És aztán elutaztunk, találkoztam a férjemmel, éltem egy ideig Milánóban, és aztán együtt elköltöztünk New Yorkba, és 2015-ben láttam egy felhívást, hogy a New York-i Institute of Culinary Education, az IC, az hirdetett egy programot, néhány ösztöndíjat osztottak ki, és akkor volt egy ilyen nagy kampány, és bejutottam, és kaptam egy részleges ösztöndíjat.
és így jutottam oda az ICE-nek az egyéves séfképzésére. Ez az egyik legnevesebb séfiskola a világon, és rendkívül nagy nevű szakemberek tanítanak, dolgoznak az iskolában. Ha le lehet fordítani, akkor ez a séfiskolák Kolumbiája vagy Harvardja, úgyhogy az egy nagyon nagy álmom volt. Ebben az egy évben semmi más nem csináltam, csak konyhán dolgoztam. Semmilyen modern munkát nem vállaltam el. Ezt akartam a lehető legjobban csinálni, és minden időmet ennek szenteltem. Amikor először meghallottam a lehetőséget, hogy mehetek a Danielbe segíteni, vagy asszisztálni, akkor felcsillant a szemem, én nagyon meghatódtam, mert akkor én már tudtam, hogy ki a Daniel Boulou, a világ egyik legnevesebb séfje, és egy 2 Michelin csillagos étterme van Manhattanben, a parknak a keleti oldalán, és mellette vannak bistrói is, meg más vállalkozásai is. Nagyon meg voltam illetődve, 3-4 órával odaértem korábban, hogy biztosan megtaláljam a szervizbejáratot, és egy nagyon, nagyon izgalmas időszak következett, mert utána többször visszahívtak, és mehettem az iskola után oda asszisztálni, és aztán az iskola elvégzését követően kerültem a Nomád nevű étterembe, ami egy Michelin csillagos hely, szenzációs konyhája van, nagyon jó csapata, ez az Eleven Madison Parknak, ami egy 3 Michelin csillagos étterem, ennek a testvérétterme, és ott volt még egy nagyon inspiráló séf, akit nagyon-nagyon szerettem. Őt úgy hívják, hogy Lockwood, séf Lockwood, és később ő került át egyébként az Eleven Madison Parkba, és ő volt ott az executive sous chef. A legjobb tanács, vagy a legfontosabb mondat, amit hallottam ebben az iskolában, vagy ezektől a mentoroktól, azt a séf Chris mondta, aki azt mondta, hogy ez nem rólad szól. És ezt szerintem minden egyes szakmára le lehet fordítani, hogy nem a te érzelmeidről van szó, hanem arról, hogy amit csinálsz, amit a végén kiadsz a kezedből munka, az jó legyen, és teljes mellszélességgel vállalt, hogy mindent beleadtál. És ez volt talán a legfontosabb mondat, it's not about you. Zoltán produkcióinál fölmerült az a kérdés, hogy tudnék-e főzni a csapatnak, és akkor elkezdtem cateringgel foglalkozni, 10-12 főre főztem ilyenkor egy ebédet, meg gondoskodtam arról, hogy napközben legyen mit csipegetni a csapatnak, és aztán egyre több barát keresett meg azzal, hogy szeretnék, hogyha különböző ilyen összejöveteleken, családi rendezvényeken főznék nekik, és akkor volt egy ilyen pici klientúrám, ahova visszatérhettem minden héten vagy minden hónapban, és akkor ott főzhettem nekik, és gyakorlatilag ez a privát séf fogalma Amerikában, ahol van egy ember, aki az alapanyagbeszerzéstől egészen a tálalásig felelős azért, hogy valami finom kerüljön az asztalra, és az szép is legyen. Főztünk együtt Nina Clementével ugyanilyen keretek között egy kisebb csapatnak. Ez volt azt hiszem a szakmám csúcsa, legalábbis ezt szoktam mondani, amikor megkérdezik, hogy mi a legjobb élmény, vagy a legjobb ilyen visszacsatolás, vagy visszaigazolás az elmúlt időszakban, és az, amikor egy hercegnő a pogácsámmal tunkolta a krumplisalátának a szaftyát, és ezt ámulattal néztem, és ez egy fantasztikus érzés volt. És aztán hazaköltöztünk Magyarországra, és megkerestek egy hollywoodi produkcióból, hogy egy angol hölgynek kellene főzni, és az elmúlt 9 hónapban, vagy 8 hónapban neki voltam a privát séfje. Élvezem azt is, amikor étteremben dolgozom, és egy nagy csapatnak vagyok a része, és ott dolgozunk valami közös cél érdekében, de talán közelebb áll a szívemhez ez a privát vonal, mert ott egy plusz személyes gondoskodást is bele lehet vinni. A konyhai stílusomat és a főzést azt úgy jellemezném, hogy laza, közvetlen és friss. A modellkedés, illetve utána a Zoltánnal együtt töltött évek nyilván nagyon nagy hatással voltak arra, hogy hogyan alakult az én főzésem, vagy a kultúrám, a főzés kultúrám, és minden egyes régió nagyban befolyásolta azt, ahogy én főzök. Magyar vagyok, magyar gyökerekkel,
nyilván nagyon szeretem a tradicionális magyar ételeket, de azért nagy részükből beleviszek egy csavart, és nagyon szeretem az ázsiai konyhát, az olasz konyhát és a japánt is, az utóbbihoz kevésbé értek, de az előző kettőhöz talán egy picit jobban, és ez inspirálta egyébként ennek a sorozatnak minden egyes menüjét. Azt mondhatnám, hogy klasszikus receptek nincsenek ezek között, mindegyikben van egy kis csavar, vagy mindegyiket egy picit nellisebbé tettem egy-egy hozzávalóval vagy technikával, és szerintem mind olyan, ami gyakran kerül az asztalunkra, és én nagyon szeretem. Voltak ilyen jellegű felkérések, eddig ezekre nemet mondtam. Saját YouTube csatorna elindításán is gondolkodtunk, ami nyilván a remélhetőleg jövőre polcokra kerülő receptkönyvem kapcsán jutott eszünkbe, de így, hogy megkeresett a Culinaris, ez egy nagyon jó kollaborációnak tűnt, és ezért mondtam erre igent. És én bízom benne, hogy elnyeri majd mindenkinek a tetszését, amit létrehoztunk.